Nem kell félni. Nem fog fájni. De... Gázáremelés, villanyáremelés, jövedelemadóemelés, áfaemelés, Igen. Ferenc nem hazudik? Hát nem. Én a Gyurcsánynak minden szavát elviszem. Olyan politikát kell csinálni, amelyben az adócsökkentés szeptembertől megszűnik és 20%-ra emelkedik a 15%-os áfa. Ez az adócsökkentés. Megígértük, megtettük. Nem SZP-re szavaztunk. Itt rakunk közel és azért. Magyar Bátron, Magyarország! Igen, urány, igen! Magyarország! Legkirályabbak voltunk! Eltöröltük a középső adókulcsot. Hogyan? Középső áfakulcsot 20%-ra emelik. Ez a lépcső 2006. január 1-től következzen be, ezzel csökkentsük az elektromos áram árát. A villany pedig 10-14%-kal drágul majd. Ez szeptemberben valójában újabb áremelés követi, amikor a középső áfakulcsot, ahová a legtöbb élelmiszer is tartozik, 20%-ra emelik. Szavazzon a biztos fejlődésre. A kampány holnap kezdődik. Magyarországon még ilyen színvilágban soha meg nem jelenített plakátokon, óriás plakátokon és a buszok meg villamosok oldalain. Nem lesz lakossági gázáremelés. 5000 forinttal kell majd többet fizetnie a gázért egy 50 négyzetméteres lakásban élő családnak. És nem ezt mondtuk? Lett lakossági gázáremelés? Gázáremelés, villanyáremelés, jövedelemadóemelés, áfaemelés, járulékemelés és új adók. Akkor újra kérdezem tőle, lett-e lakossági gázáremelés? Gázáremelés. 30%-kal emelkedik a gáz, 10% fölött az áram lakossági ára. Nem lett lakossági gázáremelés. Köszönöm szépen. Vegyük azért sorra. Miről szólt a választási program? Arról szólt, hogy a minimálbért mondtam, a minimálbér után nem kell adót fizetni. A minimálbérből látják, összesen 1500 forinttal marad kevesebb. Abból a butaságból jöjjünk ki, hogy itt ezt mondták, itt meg most az ellenkezőjét mondják. Útelágazáshoz érkeztünk. Segít az eltört csontok összeforrását. Erős a gazdaság, stabil és nagy a jólét. Azért kár összejönnünk, hogy szamárságokat beszéljünk. És hogyha minden mellett még a nyugdíjakat is tudjuk csökkenteni, akkor rendben vagyunk. Olyan országot szeretnénk, olyan országot, amelyben nem beszélnek adócsökkentésről. Az adócsökkentés És a társadalmi igazságosságot, növelését egyaránt szolgáló adóreformot fogunk elindítani. adócsökkentés 20%-ot meghaladóan fog csökkenni. Olyan országot szeretnénk, amelyben nem beszélnek adócsökkentésről. Arról a politikusok szoktak beszélni. Volt már, aki beszélt róla, és tudja, mi lett belőle? Semmi. Ez ma, úgy látom, semmi. Olyan megszorító csomagot kapnak a nyakukba, hogy Bokros Lajos hátizsákja kutyafüle volt ahhoz képest. Orbán Viktor már a kampányban is megszorításokról beszélt. Mondom sorból, hogy mi várható. Először is adókat fognak emelni. Tömeges elbocsátások lesznek. Képünkbe hazudik az Orbán. Megfelelni saját lelkiismeretünknek. Ugyan? Kérem szépen, álljunk már meg. Az az érzésem, hogy tovább folytatódik az egészségügy masszírozása. És a szociális biztonság megőrzése egy... Elnök úr, kérnék öntől valami szívességet, most itt.
Ezt a nagyon buta és igaztalan kampányt, hogy itt valaki gyógyszerfelírási díjat akar bevezetni, legyen olyan kedves, vonja vissza. Én úri ember. Ilyet senki nem mondott, ez nem igaz. Tudja mit? Vonja vissza ezt a kampányt, hogy itt valaki gyógyszerfelírási díjat akar bevezetni. A tervek között szerepel vizitdíj, étkezési hozzájárulás és ágydíj is. Nem akarhat igaztalan módon nyerni. Nem igaz vádakkal választást nyerni, az nem igaz országhoz vezet. El lehet menni Magyarországon, itt lehet bennünket hagyni, kérem szépen. Tessék! Lehet menni.